Chester Turbo 717, és el fogok kezdeni egy videózást, nem csak egyetlen, hanem a jó társával, Márko Mikóval, persze ez az én nevem, nekem a Turbo 717, és megpróbálunk hogy nem káromkodni. Nem? Hát, ja, ha lesz TF videózat, jó, abba számítatok. Abba számítatok rá, mert ugye TF lesz a fősztori ilyen. Fősztori, ha már végig játszani akarok játékot, mindegy, az lesz a fő, fő játék a csatornán, amiben játszani fogunk, ketten Turbo 377-tel, bocsánat, 777-tel. Ugye Steam, ott van Turbo 5, ott nézd meg a fiókját a Turbónak, nézd meg. Nem mondd el, hogy mire számíthatna, de valami megkraftolta mutasd meg, nem mondja el. Na, ne. De, de, nem mondja. Tegnap kicsortuk az emberekből a cuccaikat. Kaptunk ingyen cuccokat, de megkraftolta a jóvágásút. Ugye? Elsőre. Annyit kell később tudni, önt az alap. És elsőre megkraftolod sok, egy kulcsot is írhet, de mit tudom én például, harmadjára megkraftolod például 4 finomított fényben, a faszok veszik, már bocsánat, elnézést nem mondtam. Azokat csordik a gyerekektől, ezt. Figyelj, megkraftoltam. Ponzom. Azt kell tudni menj vissza jóvágáshoz. Menj vissza? Na! Anyád. Ilyenkor búzi a Steam, igen. Elfelelőtt a regulámtól. Na, jóvágásról annyit kell tudni, ugye? Olyan az alapkés, persze. Majd lesznek autók, vagy kb. Miért erről beszélni? Na mindegy, ugye mi videózásnak mi? És lesznek tutoriálok. Én bemutatom a jóvágású. Nem ez az alap. És azt tudja, melyik az alapkés, az a Butterfuck Knife. Mondom magyarul, finomítés. Mindegy, jóvágású van, a Sharp Razor. Na, de azt már, hanem a fiókodat. Jaj, hogy igen. Amúgy most... Jó, az alapkés sokat ér. Nincs tautja. Lesz valami. És ezekről is lesz a videó. Az a kép, hogy ez beszél. Fingottam, bocsánat. Hogyha be akartok jelenni, vagy ezt kell venni, nem tudom, vagy ezt. Aztán jó van, Turbo 717 hú, jelöljétek be. Turbo 717 hú, mert legyen a jelszám. Meg itt is. Az van, vagy Turbo 717. De szerintem kiírom. Tiédet is? Nem, nekem már kell kopni. Nézzük mi az én fióknak. Jön kell tudni, hogy... Ja, az nem az. Jó van már. Jó van, nacs. Tudom, azt mondja, hogy fizet. Jó, az oké. Megnézzük a raktárokat. Cső? 86 tárgyam, jó, nem is tudtam róla, de amúgy. Ó, hello, Vici. Mióta van nekem hulladékfilm? Nem tegnap fizettem, kaptam. De nem lényeges, már lapozzák tovább. És akkor neki van 2 üdítő. Leszarom, de nem az a lényeg. Van craftold masinám. Aha, az 3 kucsot érő. De! Ne! Lapozz már el! De úgy kaptam olyan bírva. Igen. Igen. Gyűjtöm a kémcsapokat. Na, ne legyél már ilyen tetű. Gyűjtöm a kémcsapokat, ugye én is craftolni akarok Sharp Razort. Na mindegy, hagyjuk. Igen, hagyjuk. Na szerintem kb. Ennyi ezzel nem szabad ez több videóban. Na hát akkor szerintem ennek itt lesz vége. És hát csőztek.